Sziasztok, és boldog új évet mindenkinek! Remélem remekül kezdődött az év számotokra, és folytatódni is így fog. Itt a csatornán továbbra is tervben van rengeteg Sea of Thieves tartalom, viszont a mai évindító első videó nem Sea of Thieves témájú lesz, hanem az első hardware bemutató videó a csatornán. Ez a headset, ahogy láthatjátok, nem más, mint a Fine Amplify H9, amely kapható fekete, rózsaszín és fehér színekben. Igen, Fi-Fi-nak írják, de Fine-Fi-nak ejtjük. Viszont mielőtt megnézzük, mit rejt a fejhallgató doboza, egy fontos dolog hiányzik már csak. Hatalmas köszönet a Fine-Fi-nak az új egérpadért, és természetesen a headsetért is. Mosoly, öröm, boldogság. A doboz elején láthatjuk, hogy egy USB-s headsetet rejt a doboz, ami egyben jack csatlakozóval is rendelkezik. Szóval minden ilyen csatlakozóval rendelkező eszközzel használhatjuk azt, legyen az akár PC, Xbox, Nintendo Switch, PlayStation, vagy akár egy telefon. A doboz oldalán láthatjuk, hogy a mikrofon lecsatlakoztatható, és természetesen a fejhallgató fejmérethez állítható, és mind a fejpánt, mind pedig a fülpárnák kényelmes, puha szivacsból készültek. A fülpárnák műbevonatosak, sajnos ez az anyag hajlamos arra, hogy néhány hónapos, esetleg éves használat után elkezd úgymond lemálani. Viszont szerencsére a fejhallgatóra lehet kapni külföldről több fajta cserefülpárnát is, így érdemes előre gondolkodni egy-egy pár beszerzésén. Na de bontsuk ki végre a dobozt! Abban pedig nem találunk mást, mint magát a headsetet, egy kis dobozt a tartozékokkal, és egy kis használati utasítást, amire egész biztosan nem lesz szükségünk. A kis fekete dobozka a lecsatlakoztatható omnidirectional mikrofont, omnidirectional, tehát minden oldalról vesz fel hangot, és az USB-s vezérlőegységet találjuk. Utóbbit csak PC esetén használhatjuk, konzolok esetében erről le kell mondjunk. Az eszközön találunk hangerőgombokat, amivel külön tudjuk állítani mikrofonunk és játékunk hangerejét, az oldalán kapott helyet a mute kapcsoló, és van még egy plusz gomb, amit soha semmilyen körülmények között ne használj, mármint komolyan ne. Később kitérek rá miért. A fejhallgatót kézbe véve rögtön érezhetjük, hogy egy egész minőségi darabról van szó, annak ellenére, hogy egy belépő szintű termék. Külön öröm, hogy a fejpán nem műanyag, hanem teljes egészében alumínium, ami mindenképpen segíti az időtállóságot és tartóságot. Biztos találkoztatok már olyan headsettel, amit feltéve úgy éreztétek, hogy szét akarja nyomni a fejeteket. Na, ez nem fog megtörténni a Fine H9-el, ugyanis a fejreható szorító erő tökéletesen lett beállítva, és mivel igencsak könnyű darabról van szó, hosszú játékkal töltött órák után sem fog túl fárasztóvá válni viselése. Szép munka, Fine. A build quality tehát remek, viszont mit sem érne, ha a benne található 50 mm-es driverek nem szólnának jól. Nos, itt érhető tetten az egyik olyan dolog, ahol érezhetően meg kellett húzni a nadrágszíjat. A fejhallgató hangprofilja érezhetően a közepes és a magas tartományra lett beállítva, és a mélyek sajnos elvesznek. Viszont egy gamingre tervezett fejhallgató esetén ez nem feltétlen gond, mi több személyes preferencia kérdése. Ettől a fejhallgatótól ne várj dobhártya szaggató robbanásokat játékokban, vagy basszus zene hallgatás közben, viszont amit nyújt, az remekül helytáll akár online többjátékos játékokban például. Ez pedig annak köszönhető, hogy az 50 mm-es driverek remekül adják vissza a léptek zaját, és tökéletesen be tudod határolni, hogy ellenfeled melyik oldalról közelít. És teszik mindezt a 7.1-es térhangzásomód használata nélkül, amit, mint már korábban mondtam, inkább mellőz, ugyanis ez, mint a legtöbb ilyen megoldás, inkább árt, mint használ. Ha mindenképpen használni szeretnél térhangzás segítő szoftveres megoldást, arra pedig ott van a Dolby Atmos, ami ugyan fizetős program, de sokszor kap egy évben 50%-os leárazást. És akkor elérkeztünk a headset legjobb tulajdonságához, ami nem más, mint a mikrofon. Nem tudom, milyen mágiát sikerült a Fine-Fi-nak belevarázsolni ebbe a rendkívül egyszerűnek tűnő mikrofonba, de nagyon jó minőségben vesz fel hangot. De mondjátok meg ti, nektek hogy tetszik a mikrofon által felvett hang, amit most hallhattatok? A Fine H9 tehát egy remek, pénztárcabarát megoldás lehet azok számára, akik sokat játszanak online, viszont nem szeretnének túl sokat költeni hardware-re, és készek kompromisszumot kötni. Én több mint egy hónapja használom már a fejhallgatót különösebb probléma nélkül, és ez biztosan nem fog még változni egy ideig. Hatalmas köszönet még egyszer a Fine-Fi-nek, hogy elküldték nekem a headsetet kipróbálásra, amelyet egyébként a leírásban található linken meg is tudtok rendelni külföldről. A csomag házhoz érkezése nagyjából 14-20 munkanap lesz, szóval olyan nagyon sokat várni sem kell. Nektek hogy tetszik a fejhallgató? Szeretnétek még több hardware bemutatót látni a csatornán a jövőben? Tervezek még több Fine termékről bemutatót készíteni? Szóval mindenképp írjátok meg kommentben, ha esetleg lenne olyan,
amiről szívesen látnátok videót. Még egyszer boldog új évet mindenkinek, és köszi szépen, hogy megnéztétek a videót, ha dobsz rá egy lájkot, azt pedig külön köszönöm, sokat segít, hogy minél több nézőhöz eljusson a videó. Ha napra kész szeretnél maradni a játékkal kapcsolatban, ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a csengőt, hogy értesülj, ha új videó van a horizonton, és mint mindig, találkozunk a tengeren, kalózok!